A sportág oktatását az egyesületek és az iskolák 9-10 éves korban kezdték, hiszen a röplabdázás alaptechnikai elemei, a kosárérintés és az alkarérintés, amelyekkel a labdát játékban lehet tartani, nehézséget okozott a kisebbeknek. Ezek a technikák egy rendkívül összetett mozgássorozat végeredményei, amelyek még fájdalommal is járhatnak, különösen az alkarérintés. A helytelen technika és a sikertelenség miatt nem alakulhat ki folyamatos játék, mert fizikailag és mentálisan nem olyan fejlettek még a gyermekek. A Magyar Röplabda Szövetség szakmai vezetése kidolgozott egy olyan programot, amelynek alkalmazásával a 6-7 éves korosztály is bevonható a röplabdázásba. A manóröpi 2-2 elleni játékformája alkalmas arra, hogy előkészítse a Super Mini kategóriájának 3-3 elleni játékát, így beleépül a röplabda oktatásának metodikájába. A legkisebbek is tudják játszani ezt a látványos és élvezetes játékot, és ami ennél is fontosabb, időben el tudják sajátítani az alapokat. A manó röplabdázás 2-2 elleni játékforma, ahol a csapatokban lányok, fiúk akár vegyesen is szerepelhetnek. A játékpálya legalább 8x4 méter, legfeljebb 10x5 méter területű, lehetőleg négyzet alakú térfelekből álljon. A játékot könnyített röplabdával ajánlott játszani, aminek különös szerepe van a nyitás sikeres végrehajtásában, de a kosárérintés és az alkarérintés helyes technikai elsajátítását is megkönnyíti a gyerekek számára. A szokásostól eltérő szabály még a labdamenetek végén a kötelező forgás a nyitó csapatok esetében, valamint a különleges csereszabály, amely a fogadó csapat számára biztosít segítséget néhány elrontott labdamenet után. Ezen szabály értelmében a fogadó csapat edzője forgatást kérhet, aminek értelmében az előre meghatározott állásrendi sorrendet figyelembe véve új játékos kerül a pályára. Ez a lehetőség korlátlanul áll rendelkezésére a csapatok edzőinek. A játék nyitással kezdődik, amit többféleképpen is végrehajthatnak a játékosok. Alsó nyitással vagy kosárérintéssel is játékba hozható a labda, attól függően, hogy a játékos milyen előképzettséggel, ügyességgel rendelkezik. Amennyiben egy játékos kosárérintéssel szeretné végrehajtani a nyitást, azt a nyitóvonal mögül teheti meg, ami közelebb van a hálóhoz, mint az alapvonal. A háló felső szintjének magassága 224-230 cm között legyen. Ha a fogadócsapat elnyeri a nyitásjogot, játékosai forgást végeznek. A mérkőzés során a nyitás jogával rendelkező csapatnak akkor is minden alkalommal forgást kell végrehajtania, ha a nyitást követően újból a nyitó csapat nyerte a pontot. A támadó érintés csak kosárérintés lehet, a labdát csak így lehet áttenni. A képzettségi szintek igényeihez igazítva kétféle játékot különböztetünk meg, melyek a következők. Az A-típusú manóröpi játék során a nyitást-fogadást vagy védekezést végrehajtó csapat játékosa két kézzel bármilyen módon elkaphatja a labdát. Eközben társa befut a háló végén felrajzolt négyzet alakú területek valamelyikéhez, ahol legalább egy lábbal meg kell érintenie az említett területet. Természetesen érdemes a közelebbi négyzetet választani, de nem hiba, ha a másikhoz fut. A labdás játékos két kézzel az elkapás szerint alulról vagy felülről bedobja a labdát társának, aki kötelezően fej fölött kosárérintéssel visszajátsza azt úgy, hogy a lehető legjobb támadó pozícióba hozza a játékos társát. A feladás a bedobástól függően bárhonnan elvégezhető, de a hálóhoz viszonyított helyét jól meg kell tanítani a játékosoknak. Nagyon fontos, hogy a gyermekek tudják, hogy az elkapás után a labdával nem szabad mozogni, illetve törekedni kell arra, hogy az elkapás és a dobás között minél kevesebb idő, maximum 1-2 másodperc teljen el. A harmadik támadó érintést végrehajtó játékosnak szintén fej fölött kell kosárérintéssel átjátszani a labdát az ellentérfélbe. A játék során minden esetben 3 csapatérintés kijátszása kötelező. A labda átjátszása után a játékosoknak a tőlük távolabbi sarokban kijelölt háromszög alakú területet meg kell érinteniük legalább egy lábbal, így helyet cserélve a következő védekezés előtt.
A játékos a labda megjátszása közben felugorhat. A B-típusú manó-röpi játék során a védekező vagy nyitásfogadó csapat játékosa a felpattanó labda mögé helyezkedve egy kézzel felnyúl az érkező labda felé, és azt megfogás nélkül lepattintja maga elé. Eközben a labda nélküli játékosnak be kell futnia a háló két végén felrajzolt négyzet alakú területek egyikéhez, és legalább egy lábbal meg kell érintenie a területet. A felpattanó labdát a fogadó játékos kosárérintéssel bejátsza a hálóhoz befutott társának. A második feladó érintést végző játékos fej fölött kosárérintéssel vagy alkarérintéssel visszajátsza a labdát társának úgy, hogy az a lehető legjobb támadó pozícióba kerüljön. A támadó érintést végrehajtó játékosnak fej fölötti kosárérintésre kell törekednie, de nem hiba, ha alkarral teszi át a labdát. Ugyanúgy, mint az A-típusú játék során, itt is kötelező a 3 csapatérintés kijátszása. A labda átjátszása után a játékosoknak a tőlük távolabbi sarokban a 3-szög alakú területet meg kell érinteniük legalább egy lábbal, így helyet cserélnek a következő védekezés előtt. A különböző labda megközelítési módok oktatásához nagyon fontos a jó alapállás elsajátítása, hiszen ez a biztos, ám mégis mobil helyzet segít a gyors és pontos helyezkedés elindításában. Alapállásban a játékos teste előredől, lábai válszélességnél szélesebb terpeszállásban helyezkednek el, sarkait enyhén elemeli a talajtól. Karja a test előtt könyökben hajlítva van, tenyere felfelé néz. A tekintete végig a labdán kell, hogy legyen, mert a folyamatos kontroll sokat segít a helyezkedésben, a labda várható helyének elővételezésében. Ezt a gyermekek számára az edzőnek, testnevelőnek pontosan be kell mutatni, el kell magyarázni. A kezdetektől hangsúlyozni kell a gyermekek számára, hogy ez nem egy statikus helyzet, hanem folyamatos helyben történő mozgást igényel, hiszen ebből az aktív, helyben végzett lábmunkából sokkal gyorsabban képes a játékos elindulni az érkező labda irányába. A legegyszerűbben játékos módon lehet oktatni, mint például fogójáték, ház- és székfoglalós játék segítségével. A röplabda specifikus feladat végrehajtások során kiinduló helyzetként érdemes kötelező jelleggel használni, alapelemként elvárni a játékosoktól. Az alapállás oktatása mellett el kell kezdeni az ebből indított egyszerű alapmozgások megismertetését, gyakoroltatását. Ezek a megközelítési módok a következő: futómozgás előre, hátra, oldalazó lépés, utánlépés, hátra. Emellett a játék jellegéből fakadóan fontos szerepet kapnak az ugrások, illetve ezek megfelelő előkészítése. A fogójátékok, a sor- és váltóversenyek segítik az alapmozgások szórakoztató elsajátítását. Ezeket tovább lehet színesíteni különböző eszközök bevonásával.
Az alapmozgásokat emellett labdás feladatok közben is gyakorolni kell, melyeknek célja a finom koordináció kialakítása. A labdaérintés előtt és után különböző mozgásokat végeznek a gyermekek. Már a kezdetektől fontos a játékos figyelmét felhívni arra, hogy az érintés, elkapás, dobás vagy pattintás pillanatában biztos pozícióban egy helyben kell állni. Ennek gyakorlására kiválóak a bólya kerülésével, átlépésével, előzetes mozgásból végzett gyakorlatok. A karikában végzett lábmunkagyakorlatok, ugrások, valamint a létrával végzett egyszerű feladatok, szigorúan a már tanult mozgások felhasználásával. Az elkapás vagy pattintás oktatása fontos lépcsőfok a képzés egészét tekintve, hiszen itt kezdődik a labdához való igazodás megtanítása, ami alapeleme a sportágnak. Az oktatás során a korábban már megtanult alapállás, illetve az abból történő mozgásformák alkalmazásával próbál a játékos a labda irányába haladni, majd elkapni vagy lepattintani azt, olyan módon, hogy a lehető legbiztosabb helyzetből a lehető legpontosabb bejátszást tudja végrehajtani. Kezdetben nem kötjük meg az elkapás módját, sem a labda helyzetét az elkapóhoz képest, de később meghatározzuk, hogy egy vagy két kézzel kapják el a labdát, és azt is, hogy fej fölött, has előtt vagy a talaj közelében történjen a labda elkapása. A gyakorlatok során az egyénileg végzett dobó-elkapó feladatokkal érdemes kezdeni, amit a különböző kiegészítő mozgásokkal lehet variálni. A feladatok sokszínűségének csak a képzeletünk szabhat határt. Minden olyan plusz mozzanat fejleszti ezeket a képességeket, ami nehezíti a végrehajtást. A taps, a guggolás, a fordulatok, különböző szerek érintése, kerülése remek eszközök, hogy nagy koncentrációra kényszerítsük a játékosokat az elkapás előtt. Kezdetben érdemes pattanásból végrehajtani a feladatokat, majd ezt kivéve gyorsítani a lábmunkát. Nem csak mozgásos feladatok beiktatásával lehet a játékosok figyelmét megosztani. Az agy folyamatos dolgoztatásával is fokozhatjuk a figyelmet. Ezt kis versek, mondókák alkalmazásával, különböző azonos csoportba tartozó dolgok, virágok, állatok, stb. Sorolásával, egyszerű matematikai feladványok megoldásával egyaránt elérhetjük. Az egyénileg végzett feladatok után páros gyakorlatokat alkalmazva kezdhetjük el a közös játék felépítését. Az egymásnak dobott labdák elkapása ebben a korban és ezen a képzettségi szinten még komoly feladat elé állítja a gyermekeket.
Ám ezáltal az elkapónak még ügyesebbnek, még fürgébbnek kell lennie, ami hasznos a fejlődése szempontjából. A különböző méretű labdák nehezítik, ugyanakkor színesítik is az edzéseket, érdekesebbé teszik a gyermekek számára a tanulást. Minden csapatsportban kulcsfontosságú szerepet tölt be a kommunikáció. Ennek kialakítását időben már itt el kell kezdenünk. Az elkapások, pattintások elsajátítása után olyan gyakorlatokkal tehetjük ezt meg, ahol a sikeres végrehajtáshoz a játékosoknak beszélniük kell egymással. Ezért is érdemes az egyéni feladatoknál megemlített kommunikációs feladatok korai szakaszban történő alkalmazása. A játékszituációban történő gyakorlásnál kezdetben kötelezően a feladat részeként kell a kommunikációt bevezetni, ami idővel automatikussá válik. Ebben nagyon következetesnek kell lenni, és a lehető legtöbb esetben meg is kell követelni, hiszen csapatjátékban a sikeresség egyik záloga lehet. A pontos bedobás, bejátszás meghatározó az ezt követő feladás sikerességét tekintve. Módszertanilag különböző előre irányuló dobásokkal kezdjük az oktatást, amelyek történhetnek például falra, kosárlabda palánkra vagy háló fölött a társnak. Fontos, hogy a feladatok során mindig találjunk valami célpontot. A nyitásfogadás, illetve a mezőnyvédekezés során a homloktól történő kétkezes felső lökő mozdulattal végrehajtott, illetve a kétkezes alsóval történő dobást érdemes gyakoroltatni. Játékos formában végezhetőek különböző célba dobó versenyek zsámolyba, karikába vagy kosárlabda gyűrűbe. A mozgás lábmunkáját tekintve a játékosok mély helyzetben kapják el a labdát, majd ebből a mély helyzetből a dobással együtt történik a térd nyújtása. A lábbal egy időben a fej fölötti dobásnál is a kar dolgozik. A dobás és a labda íve felfelé és előre irányul, a hálóhoz befutott társ homlokát célozva. A manójáték másik, magasabb szintű formájában a labda bejátszása egy magas pattintás után kosárérintéssel történik, amelynek oktatását a feladás miatt már a tanulási folyamat elején el kell kezdeni. A helyes technika elsajátításához a már korábban megjelent Tanuljunk röplabdázni című oktatófilm gyakorlatai nyújtanak segítséget. Az érkező labdához való igazodást és pattintást itt érdemes egyszerre végeztetni, majd ha már magabiztosan hajtja végre a játékos, össze kell kötni a kosárérintéssel. Az érintéssel történő bejátszás gyakorlására a dobásoknál már említett célra történő feladatok lehetnek a segítségünkre.
A kosárérintés elsajátítása után megkezdhetjük a feladás oktatását. A feladás a támadás előkészítésére szolgáló játékelem. Célja, hogy a támadást végző játékost minél jobb helyzetbe hozza, ezzel segítve a pontszerzést. A jó feladás ismertető jele a támadó szempontjából a kiszámíthatóság, hiszen így időben és térben is tudja, hova érkezik a labda. Persze ennek elsajátítására rengeteg gyakorlásra és remek előkészítő feladatokra van szükség. Az ideális érintőhelyzet kialakításánál az első lépés a lábmunka elsajátítása, aminek segítségével lesz pontos a labda alá helyezkedés. Erre jó rávezető feladatok például lufival vagy labdával végzett fejelő gyakorlatok és az elkapás fejfelett, pattanó és dobott labdából. Ezeket a gyakorlatokat a konkrét érintés tanulása mellett a bemelegítésnél vagy általános ügyességfejlesztésnél is érdemes végeztetni. Ajánlott minél többet gyakoroltatni, hiszen az érintés minőségét meghatározó pontos helyezkedés elsajátításáról van szó. A feladás folyamata során a következő alapokra fontos figyelni. A mozgás a hálóhoz történő igazodással és a feladó pozíció elfoglalásával kezdődik, amelynek során a játékosnak folyamatosan szemmel kell követnie a labdát. A bejátszás beérkezése előtt a mezőny felé fordulva minél hamarabb el kell foglalni a labda lehetséges beérkezési helyét. Nagyon fontos, hogy mozgásban kell maradni, hiszen kisebb-nagyobb igazodásokra szükség lehet. A labda beérkezésének pillanatában a célpont irányába kell fordulni, ezzel is segítve az érintés pontos technikai végrehajtását és a labda megfelelő helyre történő feladását. Ezt meg kell követelni, és már a kezdetektől be kell építeni a tanulási folyamatba. A tanulás folyamatát több apró részletből kell felépíteni. A játék jellegéből adódóan a labdát jól meghatározott helyre előre kell feladni. A karmunka gyakorlása során már a kezdetektől erre tekintettel kell lenni. A karmunka és a kosárérintés gyakorlását először külön lábmunka nélkül, majd a láb fokozatos bevonásával végeztessük különböző kiinduló helyzetekben, például ülésben, térdelésben, féltérdelésben. Itt érdemes sporteszközök segítségét is igénybe venni. Az ülésben történő gyakorlásnál a zsámoly vagy a fitlabda egy emeltebb, magasabb pozícióba segíti a végrehajtást, és amennyiben szeretnénk a lábat is bekapcsolni a folyamatba, jó kiinduló helyzetet biztosít. Ezeket a feladatokat végrehajtathatjuk saját feldobásból és edző által dobott labdákból.
A dobásokat variálhatjuk irány és távolság szerint egyaránt. A karmunka felépítése is a könnyűtől a nehéz felé haladjon. Az elkapott és dobott labdák felől haladunk a kontrollpasszal megjátszott labdák felé, míg végül eljutunk a folyamatos kosárérintésig. A mozgás másik fontos eleme a feladóhely megközelítése a labdához történő igazodással egybekötve. Itt a láb munkája már sokkal hangsúlyosabb, hiszen a labda megjátszásához pontos és precíz érintő helyzetre van szükség. A lábak munkájának bekapcsolását először álló helyzetben a kézbe dobott labdák feladásával kezdjük, majd kis távolságú megközelítésekkel folytatjuk. A karmunka itt is az elkapás-dobás felől halad a folyamatos kosárérintés felé. A feladatokat lehet variálni, nehezíteni a megközelítés távolságával, vagy a dobások pontosságával, távolságával, ívével, illetve kiegészítő feladatok beiktatásával. A pontszerzés leggyakoribb formája a támadás, amelynek sikerességét a már korábban említett gondos előkészítő mozdulatok segítik, úgy mint a pontos bedobás és bejátszás, valamint a jó és kiszámítható feladás. Ebben a korosztályban a gyermekek a támadás lágyabb formáival ismerkednek meg, de már ebben a korban is nagyon fontos a tudatosságra nevelés, mert később ez segít a kreatív támadójáték kialakulásában. A támadásnál is alapvető fontosságú a lábmunka, a labda mögé helyezkedés. Ezek az igazodások történhetnek előre-hátra, jobbra-balra és ezek kombinációjában. A labdával végzett rávezető gyakorlatokat, mint például az edző által dobott labdák elkapása a homlok előtt, mindig a hálótól optimális távolságban végeztessük. Ez a távolság körülbelül 1 méter. Amennyiben túl közel kerül a gyermek a hálóhoz, akkor nehezen tudja áttenni a labdát a háló magassága miatt. Viszont ha a feladás túl messze van a hálótól, akkor a távolság miatt félő, hogy nem tudja olyan hosszan kosárérintéssel áttenni. A feladáshoz hasonlóan a támadásnál is fontos szerepe van a biztos kosárérintésnek. Azonban lényeges különbség, hogy támadásnál a kar a felfelé mozgás mellett sokkal hangsúlyosabban dolgozik előrefelé is, ezzel elősegítve a laposabb ívű átjátszást. A kar- és lábmunka összehangolása fontos lépés ahhoz, hogy többféle támadási formát tudjanak a gyermekek végrehajtani. Kezdetben a végrehajtás megkönnyítése érdekében saját feldobásból végeztessünk kosárérintést a háló fölött a túloldalon elhelyezett célpontokra, amik lehetnek például karikák, zsámolyok, pólyák, de megfelel bármi, ami a teremben rendelkezésre áll.
A támadás végrehajtását tekintve különböző módokat határozhatunk meg. A különbségek a labda sebességében, ívében, irányában, illetve a végrehajtás módjában mutatkoznak meg. Érdemes megismertetni és megtanítani a szúrt, hosszú támadást kosárérintéssel, vagy az ejtést, amelyet végrehajtathatunk egy, illetve két kézzel is. Ezeket a támadásokat vonal és kereszt irányban egyaránt gyakoroltatni kell. Ebben a korosztályban a legmagasabb szintű támadás, amikor a gyerekek kosárérintéssel teszik át a túloldalra a labdát. Ehhez már jó technikai kivitelezés és erő is szükséges. Speciális feladatokkal kell előkészíteni a légmunkát, mint például az edző által dobott labda elkapása a levegőben, vagy a levegőben lévő labda pöccintése felugrás után. A tanulás végső szakaszában lehet ezeket a feladatokat saját feldobásból és társtól kapott labdából, végül pedig a társ feladásából végeztetni. Már a manó röplabdázásban is fontos szerepe van a nyitásnak, hiszen ezzel a játékelemmel kezdődik a labdamenet. A gyermekek tudásszintjüknek megfelelően többféle módon is játékba hozhatják a labdát. A legkönnyebb változata a labda elindításának az alulról történő kétkezes dobás. Ezt követi a kosárérintéssel való átjátszás, ami az alapvonaltól a háló felé 1 méterre ragasztott vonal mögül végezhető el. A tanulás végső állomásaként alsó egyenes nyitással indíthatják a labdamenetet. Az alsó egyenes nyitás technikai végrehajtása a következőképpen néz ki. Az alapállásnál fontos a szűk haránterpesz és az ellentétes kar-láb helyzet. A törzs kissé előredől, ami a végrehajtás sikeressége szempontjából nagyon fontos. A térdek pedig hajlítva. A labdát a nyitókar elé kell helyezni, ezzel is elősegítve a későbbi feldobás sikerességét. Az alsó nyitás mozdulatsora egyszerű és könnyen megtanulható. A nehézséget természetesen a labda feldobása és pontos érintése jelenti. A mozdulatsor megindítása a nyitókar hátralendítésével és a térdek hajlításával kezdődik. A kar előrelendítése közben a térdek is fokozatosan kinyúlnak, a test megkezdi az előre felfelé történő mozgást. A feldobást közvetlenül a kar előrelendítése előtt kezdi meg a játékos, ügyelve arra, hogy a labda a nyitókarral szembe, a test vonala elé kartávolságra kerüljön. A labdát nyújtott karral, feszes tenyérrel kell eltalálni, hogy minél biztosabb legyen a nyitás. Az érintés lehetőleg csípő magasságban történjen. A nyitó mozdulat során a labdát a kívánt irányba végig kíséri a nyitókar mozgása. Az előkészítő mozdulatsor utáni folyamatos aktív térdmunka segíti a nyitás hatékonyságát. Az alsó egyenes nyitás oktatásakor először meg kell tanítanunk a kifogástalan lábmunkát, aminek alapja a helyes alapállás és a térdek rugózása. Kezdhetjük a gyakoroltatást labdák célba gurításával kijelölt helyekre. Használhatunk különböző méretű és súlyú labdákat, mint például teniszlabda, gumilabda, kis medicinlabda, liberó vagy feladólabda. A következő lépés a tanulási folyamatban a tökéletes karmunka megtanítása, amelyet a már korábban felsorolt labdákkal, a nyitó mozdulatot utánzó egykezes dobásokkal végeztetünk. Hívjuk fel a figyelmet arra, hogy a karnak végig nyújtott helyzetben kell lennie, és a tenyér a kar folytatásaként feszes érintő felületet képezzen.
Eleinte csak a labda megütését gyakoroltatjuk, majd később a nyitás jellegének megfelelően hálón keresztül különböző távolságra és célokra végeztetjük.